Üdvözlünk a Vacsmodzsó Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával 2024 legjobban várt filmjeit hoztuk el nektek. Azonban tartsátok szem előtt, hogy a videóban említett megjelenési dátumok az amerikai megjelenésre vonatkoznak, és azok is bármikor változhatnak. Hey Hugh, you wanna play Wolverine one more time? Yeah, sure Ryan. 20. Ergyle, a szuperkém. Röviddel azután, hogy Ellie Conway írónő megtudja, hogy az általa írt kémthrillerek valós eseményeket jósolnak meg, menekülni kényszerül azok elől, akik visszaélnének a tehetségével. When you wrote your new book actually happened and you kicked a hornet's nest you didn't even know existed. I'm in some really big trouble, Mom. És hogy a dolgok még bonyolultabbá váljanak, a macskáját is biztonságban kell tartania. A bolondos cselekményt egy abszurdan összetákolt szereplőgárda fogja támogatni, többek között Bryce Dallas Howard, Sam Rockwell, Bryan Cranston, Henry Cavill, Dua Lipa és még sokan mások is feltűnnek majd a filmben. Mivel a film rendezője Matthew Vaughn, aki tökéletesen ért az intenzív akció és a tiszta komédia összemixeléséhez, így rengeteg izgalomra és nevetésre számítunk. It's time for you to meet the real Agent Argyle. Oh my god. Oh my god. Oh my god. 19. A még cím nélküli Karate Kölyök film. Az elmúlt 6 évben a nagy sikerű Cobra Kai sorozatot szánták a Karate Kölyök franchise folytatásának, amivel rengeteg új rajongót szereztek. Viszont jó hír, hogy a sorozat végéhez közeledve a történet 2024-ben a nagyvászon is folytatódik. Már az is izgalmas volt, hogy a franchise sztárja Ralph Macchio visszatért Daniel LaRusso szerepében a mozikba, azonban az, hogy Jackie Chan karaktere a 2010-es filmből is feltűnik majd, még jobban felpörgette a rajongókat. Bár a filmjét nem szerette mindenki, a Cobra Kai korábban is tett már alulértékelt karaktereket rajongói kedvencé, és akárhogy is legyen, de ez mindenképpen egy moziban nézős alkotás lesz. I'm excited. You excited? I'm very, very excited. Let's do it. 18. A még cím nélküli Jordan Peele film. Igaza, a humoristában lett horrormester következő projektjéről még nem sok részletet lehet tudni, de Peele eddigi munkássága a műfajban már elég ahhoz, hogy tűkönülve várjuk. Még 2022-ben kaptunk tőle egy kevésbé sikeresen, mindenképpen érdekesnek mondható Földön kívül is filmet, amely tele volt egyedi ijesztgetésekkel és éles társadalomkritikával. Mivel Peele következő filmje karácsonykor kerül a mozikba, titkon reméljük, hogy a művész egy nyugtalanító, de egyben humoros ünnepi horrorfilmet szállít nekünk. Akár lehetne hasonló, mint a 2015-ös Krampus, vagy valami földhöz ragadtabb, mint például a Fekete Karácsony. Akár ünnepi fényekbe öltözteti Peele a következő projektjét, akár nem, mi alig várjuk, hogy lássuk, mivel rukkol elő legközelebb a horror zseni. These are these things that are so entertaining that that we're blinded to the danger of them. 17. Bajos csajok. Igazából azt sem bántuk volna, ha a Paramount úgy dönt, hogy az eredeti 2004-es vígjátékot dobják újra mozikba a film 20. évfordulójára, azonban ők inkább úgy döntöttek, hogy musical formában rebootolják az egészet. A vígjátékban olyan színészek fognak szerepelni, mint René Rep és a Vájánából ismert Ali Carvalho. A rajongók természetesen nem maradnak régi arcok nélkül, hiszen feltűnik majd a filmben Tim Meadows és Tina Fey is, akik az eredeti filmből ismert szerepeiket alakítják újra. Bár ez a Bajos csajok musical talán nem kap majd akkor a zenei elismerés, mint például a muzsika hangja, de mindenképpen energikus kezdés az új évre. What was that? Oh Lord, it's the Queen Bee. Regina George. Don't look her in the eye. You could be really hot if you change like everything. 16. Mufasa, az oroszlán király. Annak ellenére, hogy egy ikonikus Disney klasszikusról van szó, azt be kell látnunk, hogy nem sokat tudunk Mufasa életéről, arról az időről, mielőtt oroszlán király lett belőle. A közelgő 2024-es fotorealisztikus film viszont azt ígéri, hogy végre kibontja a királyi család háttértörténetét, egyúttal pedig azt is megtudjuk, hogy hogyan vált testvére Zordon egy kegyetlen zsarnokká. That's how. 'Olyan pletyek is keringenek, hogy láthatjuk majd azt is, hogy hogyan boldogul majd Mufasa fia, Simba, miután ő lett az új uralkodó. Igaz, a 2019-es filmet több kritika is érte amiatt, hogy egy kicsit túlságosan is követi az eredeti 1994-es klasszikust, de mivel ez a film egy ismeretlen területet fog felfedezni, a közönség talán újra átélheti ugyanazt a csodálatot, amit az eredeti oroszlán király alatt is érzett. 15. Balerina.
A John Wick univerzumban játszódó filmben Ana de Armas egy balerinát és egyben egy bérgyilkost alakít, aki bosszút áll azokon, akik lemészárolták a családját. A 007 Nincs idő meghalni című filmben már bizonyította a színésznő, hogy képes izgalmas jelenetekben helytállni, a közönség pedig mostanra már jól tudja, hogy a John Wick univerzum minden filmje hihetetlen akció jelenetekkel rendelkezik. A főszereplő színésznőhöz egy remek mellékszereplőgárda is tartozik. A franchise alapjai például Ian McShane Winstonja mellett olyan újoncok is feltűnnek majd, mint a Walking Deadből ismert Norman Reedus, és mivel a történet a harmadik és negyedik John Wick filmek között játszódik, így talán kapunk majd egy kameót Keanu Reeves-től is. You were excellent. You too. Next time stay longer. 14. A kaszkadőr. Egy Colt nevű kaszkadőr a valódi izgalmak világába kerül, amikor arra kényszerül, hogy beépüljön egy eltűnt főszereplő felkutatására. Why me? You're a stuntman. Nobody's gonna notice you, that's your job. No offense. I mean, some taking. Miközben megpróbálja megfejteni a rejtét, különleges képességeire kell hagyatkoznia, hogy életben maradjon és megmentse a filmet. Az előzetesek alapján arra számítunk, hogy Ryan Gosling kamatoztatni fogja majd a humorát Colt szerepében, a lövöldözések és üldözések között pedig megpróbálja majd megmenteni a kapcsolatát a rendezővel, akit a kiváló Emily Blunt alakít. Már az előzetesek alapján is nyilvánvaló, hogy kettejük között működik a kémia, így alig várjuk, hogy lássuk őket együtt dolgozni ebben a mókás akcióvígjátékban. Let's do it later. Wanna go to a beach somewhere? Drink a spicy margarita. Make some bad decisions. Yeah. 13. Kung Fu Panda 4. Mindenki kedvenc antropomorf harcművésze visszatér a mozivászonra egy negyedik rész erejéig, és nem is akárhogyan. Bár a szerethető Po eddig a franchise kiválasztottjaként volt ismert, lehet, hogy ezt a pozíciót át kell adnia egy új harcosnak. És mivel egy olyan gonosztevővel is szembe kell néznie, aki képes a harcosok és a múltbeli nagymenők képességeit magába szívni, a pandának szüksége is lesz a segítségre. Bár Po utolsó filmje 2016-ban készült, de az elismert Netflix sorozata Sárkánylovak bizonyítja azt, hogy a franchise tele van még potenciállal. Már azt is izgatottan várjuk, hogy Awkwafina Fina és Viola Davis is csatlakozzon a kalandhoz, és természetesen Jack Black is visszatér Po szerepében. Being the dragon warrior, it's who I am! Skittish! What do I know about being a spiritual leader? What is it you're holding? A cookie? Ah! 12. Nosferatu. Miért kell izgatottnak lenned egy olyan film miatt, amelynek középpontjában a filmtörténelem egyik legrégebbi vámpírja áll? Nos, először is a Pennywise-t alakító Bill Skarsgård fog Nosferatu szerepébe bújni. Ez már önmagában is egy elég erős érv, másodjára pedig itt van az is, hogy Nicholas Holt-tal és Willem Dafoe-val osztozik majd a vásznon, a rendező pedig Robert Eggers lesz, akinek a nevéhez olyan alkotások fűződnek, mint a 2015-ös A boszorkány és a 2019-es A világító torony. Ha ennyi érv nem lenne elég, akkor nem tudom, mivel kelthetnénk még fel az érdeklődéseteket, de annyi biztos, hogy mi izgatottan várjuk ezt a hátborzongatónak ígérkező filmet. Hark! Hark! Triton! Hark! A Nosferatunak minden adottsága megvan egy felejthetetlen horrorfilmhez, amely talán ugyanolyan ütős lesz, mint az eredeti. 11. Sonic a sündisznó 3. A Kék Villám harmadik alkalommal is visszatér egy élőszereplős mozifilmben. Bár azt egyelőre nem tudni, hogy Jim Carrey robotnyíkja is visszatér-e, azt viszont biztosan tudjuk, hogy Shadow a sündisznó nagy szerephez fog majd jutni. Shadow! You and the others take care of the Chaos Emeralds and I'll distract it. Ez az antihős a rajongók egyik kedvence, aki mindig is hozott egy kis frissességet és rejtélyességet a franchise-ba. Imádtuk, hogy az első két filmben mennyire idétlenek voltak a gonoszok, Shadow behozása azonban felrázhatná egy kicsit a formulát. Az ő megjelenésén kívül az első két Sonic filmben látott színes akciójelenetek és hatalmas díszletek miatt is alig várjuk már, hogy befuthassunk a moziterembe. The Golden God thing was fun, but blue has always been more my color. Looks good on you. 10. Furiosa. Történet a Mad Max-ből. A rajongók valószínűleg majd kibújtak a bőrükből, amikor kijött a film első előzetese. Furiosa hatalmasat ment a Haragútja című filmben, így a rajongók természetesen még többet akartak belőle látni. A közelgő előzményfilmben szerencsére kiderül, hogy hogyan vált a nő egy vagány posztapokaliptikus harcossá, és picit a karaktere is jobban ki lesz majd bontva. Charlize Theron helyett Anya Taylor-Joy fogja alakítani a címadó hősnőt, Chris Hemsworth pedig a vad Dementuszt fogja játszani. A közös akció jeleneteik pedig nagy eséllyel pariban lesznek a totális káosszal átitatott előző filmmel. A franchise élére ráadásul visszatér George Miller rendező is, így nem is kérdés, hogy a Furiosa egy elképesztően vagány előzményfilm lesz. The question is, do you have it in you to make it epic?
9. Wicked első rész. Ha imádjátok a színházat és a musicaleket, akkor november 27-ét jól véssétek be a naptárba, mert hogy végre széles vászonra kerül ez az ikonikus darab. A régóta várt adaptáció első része arról szól majd, hogy az a bizonyos zöld boszorkány hogyan vált Oz egyik leggonoszabb lakójává. És ha már itt tartunk, a főszereplő Elphabát a Tony díja Cynthia Erivo fogja játszani, akit nem más egészít majd ki, mint Ariana Grande Galindaként. Ó, és említettük már, hogy Jeff Goldblum lesz maga a varázsló? Bitanger erős színészi gárda kombinálva csodás és bájos alapanyaggal, szóval tuti, hogy ez a film mindenkit elbűvöl majd. When all your dreams come true. 8. Godzilla Kong, az új birodalom. Még 2021-ben, Jézusom, már eltelt 3 év, pedig olyan, mintha tegnap lett volna. Na, mindegy, lényeg a lényeg, akkor összecsaptak, hogy eldöntsék, ki is a szörnyek királya. Végül ez nem jött össze, hiszen inkább összeálltak, hogy együtt legyőzzenek egy sokkal nagyobb közös ellenfelet. Na, így, hogy Godzilla és Kong már öribarik az Új Birodalom című filmben újra összeállnak, hogy leverjenek egy rejtélyes új kaijút. Közben persze többet is megtudunk majd arról, hogy hogyan is keletkeztek ezek a lények. Az is jó kérdés, hogy a készítők felül tudják-e majd múlni az állejtős harcjeleneteket a 2021-es filmből, és azért arra is kíváncsiak vagyunk, hogy mi per ki az a félelmetes kaiju, aki szembe mer szállni ezzel a két titánnal. Kong can't stop this on his own. He won't be alone. 7. Joker, foliedő. Joaquin Phoenix olyan brutál jól és árnyalta játszott el a bűnbohóc hercegét, hogy mindenkit levett a lábáról. Miután a film hatalmasat kaszált a pénztáraknál, és nem mellesleg Phoenix Oscar-díjat is kapott az alakításáért, a Warner Brothers zöld lámpát adott a rendhagyó folytatásnak. A plegykák szerint a film egyszerre lesz thriller és musical, Harley Quinn pedig nem más, mint Lady Gaga fogja játszani. Mindkét előadó bizonyította már, hogy musicalekben is képesek tündökölni, szóval alig várjuk a végeredményt. Elvileg a film mélyebben is el fog merülni abban, hogy az elborult kapcsolatuk hogyan kezdődött, ami szintúgy rohadtul izgalmasnak ígérkezik. Minden esetre októberben kiderül, hogy ez a bohóc központú thriller per musical ki tudja elvágni a magas C-t. You're crazy. That's your defense for killing three young men? No. They couldn't carry a tune to save their lives. 6. Szellemírtók, a borzongás birodalma. A film első előzeteséből már láthattátok ti is, hogy New York Cityt egy új, hátborzongató és fagyos fenyegetés veszélyezteti. A filmben lesznek új és veterán szereplők is, akik minden erejükkel azon lesznek, hogy megmentsék a várost a fagyhaláltól. A tét szóval nem kicsi, ami azonnal vissza is húzott minket az imádott franchise-ba. A fenyegetés is komolyabbnak ígérkezik, és a jéges vizuálok is jéghidegnek tűnnek. Plusz azt is érdekes lesz látni, hogy az örökségben megismert újoncok mit fognak megint alkotni az első film veteránjaival. Biztos lesznek benne drámák meg okos csavarok, de az egyesített erejükkel azért illene megállítaniuk az új gonosztevőt. The last thing you see is your own tear guts freezing up. Like literally scared to death? So cool. 5. Agymanó 2. 2015-ben adta ki a Pixar a valaha volt egyik legjobb animációs filmet, amiben 5 darab érzést követhetünk, akik végigvezetik Riley-t az életében. A film erős üzenetet sugároz az érzések elfogadásáról és megértéséről, így szinte mindegyik korcsoportnál betalált. Majdnem egy évtizeddel a megjelenése után a Pixar kibővíti az érzések listáját, hiszen az elsőben nem tudtak annyi mindent belezsúfolni, amiről már egy korábbi videónkban is beszéltünk. Szóval most már benne lesz szorongás is, aki jó eséllyel rettenetesen fel fogja majd forgatni az agyunkat, na meg a lelki állapotunkat. Van egy olyan sanda gyanunk, hogy ez lesz az egyik legjobb és legérzelmesebb folytatás a stúdió történetében. A new emotion! Wow! Oh, I'm sorry! We wanted to make such a good first impression! What do you mean we? 4. Deadpool 3. Ha hihetünk a plegykáknak, akkor a fékjevesztett zsoldos MCU-s debütálásában benne lesz Ben Affleck Daredevil-je, Taylor Swift Dazzlerként, azaz Káprázatként, és úgy kb. Minden egyes színész az X-Men franchise-ból. Mondjuk, ha igazak ezek a hírek, ha nem, ez már szinte csak ráadása a többi jóság között. Vissza fog még köszönni Hugh Jackman is Rozsomákként, és mivel ez a film már az MCU égisze alatt játszódik, így számolhatunk egy-két bosszúállós cameóval is. És ami a legjobb az egészben az az, hogy a készítőknek már egyáltalán nem kell visszafogniuk magukat a korhatárbesorolás miatt. Szóval minden adott ahhoz, hogy a Deadpool 3 egy mindenföldi jóval káosszal és poénnal megpakolt folytatás legyen. What actually happens in our film is these two...
Harmadik, Beetlejuice 2. Már 30 plusz éve várjuk Tim Burton természetfeletti klasszikusának a folytatását, úgyhogy nagy eséllyel már mindenki feladta a reményt. Valaki viszont elég sokszor mondogathatta a dolgot, mert bizony megidézte. Winona Ryder és Catherine O'Hara újra Lydia és Delia Deed szerepébe bújnak majd, hozzájuk pedig Willem Dafoe fog csatlakozni detektívként, de feltűnik majd Jenna Ortega is. Ó, és a címadó főszereplőt sem felejthetjük el. Well, what do we got here tonight, kids? Szerencsére a páratlan Michael Keaton is vissza fog térni a természetfeletti szerepéhez. Minden csillagállás passzol ahhoz, hogy egy hátborzongatóan jó filmet kapjunk, a megjelenésig pedig még bőven van időnk lapozgatni a nemrég elhunytak kézikönyvét. Go ahead, make my millennium. Második, Dűne, második rész. Sokan gondolták azt, hogy ezt a történetet egyszerűen képtelenség jól képernyőre vinni. Hát Denis Villeneuve ezt elég erősen megcáfolta, mert egy gyönyörű sci-fi eposzt hozott ki az anyagból, ami után egyből vágyakoztunk a folytatásra. Az előző film ott zárult, hogy Paul Atreides egyesült az Arrakis bolygó Fremen népével, a folytatásban pedig mellettük fog harcolni a jelenben, míg a jövőről szóló látomásaival is megküzd. A második rész még több és még durvább csatákat ígér, szemkápráztató helyszínekkel és egy kibővített szereplőgárdával. Akik esetleg nem olvasták a könyveket, azok se féljenek, mert a film elvileg sokkal jobban bele fog majd menni az univerzumba és a miértekbe is. Ez a csillagközi eposz a terjedelmével, a nehéz témáival és a lenyűgöző látványvilágával fix, hogy csak úgy vonzani fogja az embereket a mozikba. He who can destroy a thing has the real control of it. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangomat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. Első, a majmok bolygója, a birodalom. Amikor már nem az emberek voltak a föld domináns egyedei, a majmok felemelkedtek és megosztották egymás között a világot. Azonban egy Proximus Caesar nevű csimpánz megpróbálja megbolygatni az egyensúlyt, ezért egy Noah nevű majom és egy May nevű lány kalandra indulnak, hogy megfékezzék. A sztorit jó eséllyel olyan CGI-jal fogják megtámogatni, ami orgazmus lesz a szemeinknek, plusz ott lesz még a jól ismert motion capture technológia is. Már az előző trilógia is pozitív visszhangot kapott, és nagyrészt mindenkinek tetszett, viszont az első előzetes újra lázba hozott minden egyes rajongót, a folytatások pedig szinte garantáltak. Nagyon ígéretesnek tűnik, és a franchise sem okozott mostanában csalódást, szóval simán benne van a pakliban, hogy ez lesz 2024 egyik legjobb filmje. That is not everything. Ti melyiket várjátok a legjobban 2024-ben? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára!